Szép estét kívánok mindannyiatoknak, szervusztok, én Szabó István vagyok, és örömmel és barátsággal üdvözlünk benneteket ezen a ma esti Kriptex webináron. Ez egy tájékoztató jellegű webinár, ami arra szolgál, hogy neked legyen kedved a mi csapatunkhoz tartozni, ezzel az üzlettel, ezzel az ajánlattal foglalkozni. A Kriptex célszava ez, hogy maximális hatékonyság, minimális kockázattal. Tudjuk, hogy minden kockázatos, fogunk is erről beszélni, de ezt lehet minimalizálni, és ebben a Kriptex világverő. A Kriptex pénzt ad neked, itt nem neked kell befizetni, te kapod a pénzt, akár most azonnal megkaphatsz 30.240 dollárt, ami nagyjából 11 millió forint, vagy 43.200 dollár, ami körülbelül 15,5 millió forint. Tehát itt mi adjuk a pénzt, mi fektetünk be neked ezt nem kell visszaadnod, mert saját kamatából, hozamából visszaadódik ez a pénz. Ide nem kell embert hoznod, szóval nem kell se üzletkötőt játszanod, se hálózatépítőnek lenned, ha nem akarsz, de olyan jutalmat fizetünk érte, hogy mindenképpen akarni fogsz, ha egy kicsit belenézel. Itt, amiből te részesedsz, ami a mi termékünk, a Kriptex blockchain hasznából részesedsz, de nagyon fontos megjegyezni, hogy nem banki kamat ajánlott vagyunk, hanem egy crypto-stacking, és ez a bemutató is kizárólag a Kriptex élő szabályzatokkal összhangban, azokkal együtt érvényes, a felelősségállítási nyilatkozat tudomásul vétele pedig minden tagunk számára kötelező. Nálunk a tagságunk 100%-a pénzt keres. Ez egy nagyon fontos dolog, mert általában az online üzleteknek egy része olyan, sőt nagy része olyan, hogy csak néhányan tudnak vele pénzt keresni. A Kriptex rendkívüli figyelmet fordít arra, hogy mindenki jól járjon. Pénzről lesz szó, de mielőtt pénzről beszélnénk, nagyon fontos, hogy a felelősségállítási nyilatkozaton túl legyünk már regisztrációkor is. Ott a regisztrációs lapon el kell fogadni az összes szabályzatot, amelynek a linkjei egyébként itt vannak. Bárki szabadon megnézheti regisztráció nélkül is, angol nyelven vannak ezek a szabályzatok. Ebből készítettünk egy felelősségállítási nyilatkozatot, ezen gyorsan átmegyünk, ezt nem hagyjuk ki soha, egyetlen bemutatóban sem. Szóval mindannyian, aki a Kriptex internetes sajátában részt veszünk, valamennyien önálló döntéshozásra képes magánszemélyek vagyunk, és vállaljuk felelősséget a saját döntéseinkért, és ez kötelező minden tagunk számára. Se nyilatkozatainkkal, se reakcióinkkal, se véleményünkkel. Nem kívánunk senkit pénzügyi vagy egyéb döntéseiben befolyásolni, és vagy rávenni olyan dolgokra, amik neki kárt okoznak. Ha valamilyen okból kifolyólag anyagi, erkölcsi, etikai vagy egyéb kár ér téged, vagy valakit, abban az esetben nem vállaljuk semmilyen formában ránk testált, hárított, kényszerített felelősségét. Mindazonáltal reméljük, hogy közös és vagyonálló tevékenységünk számodra nagy és jövedelmező üzletet és komoly hasznot eredményez. Semmilyen pénzügyi tanácsadást nem adunk, ez a bemutató sem az, privát véleményeinket a szólásszabadság jogán tesszük. Te most egy privát webinárterembe vagy, és szabadon jöttél ide, és örömmel vesszük, de tudnod kell, hogy magad döntesz a saját dolgaidról. Ezt a nyilatkozatot minden Kriptexhez regisztrált tagunk elfogadottnak tekinti, és ennek figyelembevételével gondolkodik, kommunikál, döntés cselekszik. Nagy barátsággal gondolunk rád, és örülünk neked, hogy itt vagy, mindannyian, akik a Kriptex független ajánlók csapatához tartozunk. A Kriptextől megkapod a pénzt induláskor, akkor is, ha nem hívsz ide senkit, mert mondjuk egy másik üzletet építesz, szíved joga. Itt nincs kizárólagossági elvárás, és itt nincsenek szankciók, semmi ilyesmi nincsen, úgyhogy akárhogy is vagy egyébként üzletépítő, ezt akkor se vagy ki, nem érdemes, mert itt rengeteg pénzt kaphatsz, ha kéred. Ha kéred. És ez a legegyszerűbb módszer. Egész egyszerűen csak igényelsz pénzt a Kriptextől, ezt azonnal megkapod, na azt lerakjuk neked lekötésre a saját Kriptex belső számládra, egyszerűen csak kivárod a lejárati időt, és felveszed a hatalmas kamatos összeget, ami lesz a lejárati idő végén. Úgyhogy ez egy teljesen álomajánlat, mindenféle probléma nélkül. Mennyi pénzt lehet itt igényelni? Hát háromféle crypto-stacking szerződésünk van, 3 éves lekötésre, 5 éves lekötésre és 7 éves lekötésre. Mennyi pénzt kaphatsz egy összegben a Kriptextől kezdéskor? 3 évesre 30.240 dollárt, ami körülbelül 11 millió forint, az 5 évesre és a 7 évesre 43.200 dollárt, ami körülbelül 15,5 millió forint. Tehát itt a Kriptex adja a pénzt, a Kriptex kockáztat, és nem te.
de neked kamatozik, éppen ezért a te számodra ezért biztonságos. Honnan szerzi a Cryptex a pénzt? A tagjaink számára a Cryptex partnerei ázsiai befektető bankok, akik pontosan tudják, hogy a kriptoszegény egy nagyon stabil, komoly hasznokozó iparág, ezért nagyon szívesen fektetnek be ide. De miért kellünk mi, mint partnerek? Hát azért, mert egy fiat bank a kriptoszegénybe közvetlenül nem fektethet be, azonban finanszírozhat olyan partnert, aki ebben az iparágban dolgozik. A Cryptex pedig több százezres felépített partnertagságával igencsak megbecsült pénzügyi partnere az ázsiai nagybankoknak. A mi privát accountjaink igazolják a bankok felé a Cryptex létét, a valódiságát és élő működését, szóval szükség van rád és rám. Na és ez a mi szerencsénk, mert ha nem lenne rá szükség, akkor a bank saját maga fektette be a kriptosztekinbe, amit pedig, hála Istennek, nem lehet nélküled meg nélkülem, mert ezért tudunk jól járni. Az igazi kérdés tehát, ennyi bevezető után nézzük a lényeget, mit szólnál hozzá, ha most azonnal kapnál tőlünk a te saját privát számládra több mint 10 milliót úgy, hogy ezt neked soha nem kell visszaadnod, mert hogy visszaadja saját magát, és 3 vagy 5 éven át minden kamata a tied lehet. És menet közben minden felmerülő költséget, tőkebiztosítást, egyéb költségeket a Cryptex fizet. Na most itt minden bitcoinnal fizetünk, azért tudjad. Miért? Mert a bitcoin egy új típusú kifizetési rendszer, bankoktól független, és adminisztrátor nélküli nyílt forráskódú szoftver működteti, vagyis elvehetetlen és letilthatatlan, már abban az esetben, hogyha nem központosított számlára küldöd. De erről majd tanulunk még. De azt tudjad, hogy a Cryptex lényege a biztonság, és a kifizetéskor is a biztonság, úgyhogy erre nagyon ad a cég, éppen ezért az ajánlat önmagában anonim. Nézzük meg, milyen ajánlatok vannak, részletesen a 3 éves ajánlat. Egy idővonalon értelmezhető, ez itt egy idővonal a kékkel, 3 évben a jobb oldalon helyezzük rá rajta az első és a második évet is, és az elejére, ahogy ígértem, rakjuk rá azt a $30.240, amit ha te kérsz, akkor megkapod, és ez kamatos kamattal kamatozik 3 évig, és körülbelül olyan $36,000 lesz belőle a 3 év alatt. Ugye a CryptoStacking minden menet közbeni költségét, bankot biztosított a saját napi hozamából, ez automatikusan kifizet. A felhasználóknak, tehát nekünk, neked és nekem semmilyen pénzügyi kötelezettség nincs, itt mindent a Cryptex vállal, intéz felelősséggel. Szóval valaki azt gondolná, hogy itt hitelt fogsz felvenni, akkor tudjál nagyon jól, hogy neked még Magyarországon, ahol ismernek téged, itt sem nagyon kapsz hitelt, semmiféle módon, nem úgy egy e-mail cím megadásával, hogy tudjad, hogy ki a csuda adna neked hitelt 30.240, tehát te nem kapsz itt hitelt. Itt a Cryptex az, akit a bankok megfinanszíroznak azért, mert fel tudja mutatni, hogy több százezer privát accountja van, amin keresztül CryptoStackinget tud csinálni. A Cryptex Stackinget egy $100 értékű igénylési díj megfizetésével lehet elindítani, tehát ahhoz, hogy megkapd a $30.240, egy igénylési díjat, egy $100 regisztrációs díjat be kell fizetni, de garantálni tudjuk neked, hogy ebben az esetben az induló összeg rákerül a számládra, és már 1 nap múlva elkezd kamatozni. Az 5 éves ajánlat ugyanígy néz ki, itt is garanciát kapsz arra, hogy megkapod a pénzt a kezdéshez, ugyanúgy $100 az igénylési díj, csak $43.200 van az elején, és nem 3, hanem 5 évig tart, és körülbelül 171 millió forint lesz a vége, $471,000. Miért ennyivel több? Hát kamatos kamat ügyletek esetében pontosan tudnod kell, hogy az utolsó fél év az többet hoz, mint az előző 4,5 összesen. Ugye exponenciális módon emelkedő grafikonról beszélünk, és ezért hoz ilyen sokat, úgyhogy mindenkinek azt javaslom, hogy csak egy szerződést akarsz kötni, kössed az 5 éveset, mert az a 171 millió forint akár megválthatja a világodat. A Cryptex egész egyszerűen gazdaggá tehet téged. Addig, amíg más üzletekben az az ajánlat, hogy keressél egy kis pénzt, vagy keressél akár sok pénzt, nem tudnak gazdaggá tenni, pláne nem úgy, hogy $100 igénylési díjat tudsz kezdeni, és kész. Ide saját pénzt nem lehet berakni, itt nem fogadnak el, itt értsd meg, a bankokat befektetni, de nélküled nem lehet. Most tudjad, hogy jelenleg a világ legnagyobb vagyonátrendeződése folyik.
és az emberek 99%-a nem is tud róla, hagyományos módon szeretnének dolgozni, vállalkozni, hagyományos módon szeretnének befektetni, csak hogy ez a világ múlóban van. Én azt javaslom, hogy foglaljuk össze most a lényeget, tehát itt nálunk a Cryptex ad neked pénzt a kezdéshez, a Cryptex elvégzi a stacking munkáját, a Cryptex vállalja a kockázatot, mert ő szerzi meg rá a pénzt, úgyhogy gyakorlatilag nincs mire várni, érdemes belevágnod neked is. Térjünk vissza az első diára, itt a Cryptexnél a tagság 100%-a pénzt keres, és nagyon fontos, hogy kifizetik mindenkinek. A mindenkibe az a jó, hogy neked is. Neked is. Kifizetik, neked is, ha belevágsz. Úgyhogy azt javaslom, hogy hívd fel az ajánlódat, és csináld meg az első, vagy a következő Cryptex szerződésedet most. Ez egy remek megtakarítási lehetőség. Én például minden hónapban választok egy Cryptex szerződést, és az $100 kerül, és minden hónapban, amióta itt vagyok, kötök egy új szerződést magamnak, mert lehetséges maximum 20 szerződést köthet egy ember önállóan, plusz az akciós csomagokat, tehát lehet egy csomó, és én megtakarításnak tekintem ezt, néhány 10 000 forintba kerül, és ki tudja, lehet, hogy 3 év múlva minden hónapban felszabadul $36 000. Jól fog az akkor jönni, és én valóban ez a CryptoStacking egy olyan megtakarítás, amit ha az ember nem hagy abba, és annak is tekinti, akkor szépen gazdaggá tehet engem is, téged is, mást.